Én sem, de sokan mások sem tanultak, meg hallottak róla, amikor általános és középiskolában jártunk, hogy a mai budai vár előtt volt egy másik budai vár is. Hiszen a mai Budapest központjában lévő budai vár valamikor 4. Béla idejében 1245 és 56 között épült föl, a Rondellától egészen Dísztérig. Tehát előtte az úgymond az Óbudavára, Ősbudavára, amit a szakirodalom egyébként Eszerburg, Etelevára, Attilavára néven is jegyezte. Ennek a helye valahol máshol kellett, hogy legyen. Annyit tudunk róla, hogy ez a vár, az Ősbudavára 1241-ben a határdulás idején a lángok martaléka lett. Sem középiskolában, sem általános iskolában nem hallottam róla, de az életem közben eltelt időszakában, egészen 2000. szeptember 24-ig szintén nem. Itt sok minden történt. Itt volt épülés, pusztulás, dicsőség és kudarc.